Következő reakció videónk az igazából az emberek élet... Látod? Erről beszéltem. Így legalább tudtok rólam röhögni, hogy az emberek. Na. Következő videónk az nem más lesz, mint egy olyan csatornáról való videó, hogy kivágtam magam. Hogy az emberek életét mutatja be. Különböző helyzetekben, különböző földrajzi helyeken, bárhol, és engem nagyon érdekel Észak-Korea. És ugye ez a YouTube csatorna, ez nem más, mint a Fókusz toplista. Ez egy 13 feliratkozós csatorna, bánom, hogy nem vagyok rá feliratkozva, pedig fel kéne, és fel is fogok rá iratkozni, már meg is van. És szerintem ez egy olyan csatorna, ami így az emberek életét mutatja be, mikor, mit, hogyan, itt például vannak gazdag youtuberekről, vannak a legkövérebb emberekről, akik valaha éltek, meg egyéb ilyen dolgokról, meg néha olyan dolgokról, hogy Chris Advance nagyapjának, Lakatos Déki Sándor üzent a nézőknek 2023-ba. Holott a srác 21-be egytől nem csinált videót. De itt van például MC Isti is, akit jól ismerünk, bár ne ismernénk. Én például a Herkitől tudom, hogy ő létezik, hogy milyen Nyíregyháza. Szóval rengeteg érdekes dolog van itt, de mégis, ami érdekes dolog lesz, az a következő videó, és nem engedi. Az a következő videó lesz, az internetre kiszivárgott észak-koreai vezető titkos élete című történet, és ez nem egy kabaré jelenet, ami régen Litkai Gergő, Hatházi Lászlóval és Kovács András Péterrel írt, meg néha Bruti is besegített Ürmös Zsolttal. Aztán más értelmi szerzője nem volt a titkos életeknek. Mármint abban az érában, most van, de azt most hagyjuk. De most meg fogjuk nézni ezt a videót, mert amúgy engem marhára érdekel, hogy ott mi történhet, és miért úgy történik, ahogy történik ez a történet ott Észak-Koreában. Na, hát akkor nézzük a videót. Jaj, elfelejtettem. Hát levettem a hangot. Hát gyerekek, hát miért nem szóltok, tegyem fő? Hát elfelejtettem a hangot föltenni. Na, akkor most nézzük. Üdvözöllek! A mai videó főszereplőinek személyiségét és magánéletét tárjuk fel. Ott beszél jobb oldalt a macska. Hú, most már tudjuk, kihez tartozik a csatorna. Mai nap megnézni, hiszen Kim Jong-un a világ szemében elég nagy port kavart az elmúlt években, és sokak szemében inkább szálka, mint egy kitörzsölhető porszem, ugyanakkor hazájában rá istenként tekintenek. Nem csak az abszolút hatalom van a kezében, hanem egy új róla elnevezett korszak kezdetét is bejelentette. Na ne! Titkokat rejteget korunk egyik legkegyetlenebb és leghatalmasabb diktátora? Kim Jong-un Észak-Korea vezetője? Ebből a videóból megtudhatod a választ. Köszi, Laci! Bár Észak-Korea hivatalos alkotmánya garantálja a vallásszabadságot, a valóság teljesen más. Ott gyakori a vallásüldözés. Az állami ideológia a dzsuce, a marxizmus és a koreai nacionalizmus kombinációja. A más vallás gyakorló polgárokat letartóztatás, sőt hosszú börtönbüntetés is fenyegeti. Az észak-koreai propaganda szürreális világot teremtett, szinte elmosódik a határ a valóság és a fikció között. Észak-Koreában van egy személyiségkultusz, amelyben Kim Jong-unt isteni erőkkel rendelkező lénynek tekintik. De milyen isteni lényeknek van ilyen ereje? És milyen ereje lehet egy ilyen isteni lénynek? Csettint egyet, mint Fidel Castro a rémrendes családba, és lelőnek egy ember, puff! Vagy nem tudom.
Dolja emberfeletti erővel bír. A világ legjobb golf tudásától a hangulattal irányítható időjárásig mindenre képes. Az állami média évek óta azt állítja, hogy a vezetőnek nincsenek fiziológiai szükségletei, és nem úgy használja a WC-t, mint a hétköznapi emberek. Na, mert hogyan használja a WC-t Kim Jong-un? Erre én kíváncsi lennék. Vajon előbb húzza le, és utána pisel bele? Ki tudja? Én azt mondom, hogy le se húzza. Szingapúri látogatása során egy titokzatos, szigorúan őrzött láda kíséretében utazott. Kiderült, hogy ez a személyes mobil WC-je. Miért volt szüksége Kim Jong-unnak erre? Az ok egyszerű. Az egészségi állapota szigorúan őrzött titok, és mivel az állapotára vonatkozó bármilyen információ felhasználható ellene, ezeknek a titkoknak illetéktelen személyektől távol kell maradniuk. Kim Jong-un rendkívül ügyel a biztonságára, és csak sok személyes testőrrel körülvéve jelenik meg a nyilvánosság előtt. De ő nem a testvére? Egyébként itt baloldalt? Bár mondjuk vele nem szokott nagyon mutatkozni, mert eléggé nem szereti. Jó kérdés. Visszatérve, tehát a végtermék nem kerülhet idegen kezekbe. Gyakran... Na de miért nem? Miért nem kerülhet Kim Jong-un végterméke, ha már így fogalmazott, idegen kezekbe? Nem lehet, hogy a nagy vezetőnek valami halálos betegsége van? Vagy éppenséggel ezzel termesztik Észak-Koreában a növényeket. Nem? Nem lehetséges? Itt a diktátor limuzinjának két oldalán futni, vagy épp koszorú formában körülveszik. Észak-Koreában ők az egyetlenek, akik lőfegyvert viselhetnek a legfelső vezető jelenlétében. Ezen kívül egy 120 000 fős elitőr vigyáz a biztonságára. Mindezek mellett pedig katonák védik Kimet és családját. A páncélvonattal való utazás hagyománya nagyapjához Kim Il-sungig nyúlik vissza, aki egy ilyen vonaton halt meg szívrohamban. Kim Jong-un Na, és mi van akkor, hogyha a Death Note-ba beírták a könyvbe a nevét, és azért halt meg szívrohamba? Kim Jong-il is ezt a közlekedési módot használta, mivel félt a repüléstől. Kim maga nem fél a légiutazástól, de még mindig van saját páncélvonata. A kocsik belseje több fotón is látható volt a 2018-as kínai utazásáról. A fehér kárpítozott falak, az elefántcsontfüggönyök és a rózsaszín bőrkanapék fényűző környezetet teremtettek. Azt mondják, hogy na de ez a vonat sose szokott késni, igaz, Lázár Jani? van egy étterem. Igaz, te ezt honnan tudnád, nem Észak-Korea vezetője vagy, még csak Magyarország és se, ha csak be nem nevezel egy ilyen versenybe. Francia borokat és olyan finom ételeket szolgálnak fel, mint a friss homár. A 21 kocsiból álló szerelvény páncélozott oldalakkal, golyóálló ablakokkal és megerősített padlóval rendelkezik, amely védelmet nyújt az aknák ellen. Különféle fegyverekkel van felszerelve, és még egy helikopterrel is rendelkezik a vészhelyzetekben való evakuáláshoz. Súlya miatt azonban maximum 60 km/h sebességet érhet el. Kim Jong-un Várjál, most Kim Jong-un súlya, vagy a vonat súlya miatt? Nem mindegy. ellentétben nem fél a repüléstől és szívesen utazik repülővel. Légiflottája a kis légcsavaros repülőgépektől a luxus kategóriákon át a biztonságot szem előtt tartó nagy repülőkig terjed. A gyűjtemény többek között egy 62 méteres repülőgépet tartalmaz 4 hajtóművel és 10 000 kilométeres hatótávval. Erre mindössze azért van számára szükség, hogy tekintélyét a világ színpadán kiemelje és felkeltse a világ vezetőinek figyelmét az ő nagyságára. Kim Jong-unnak van egy módosított ukrán gyártmányú Antonovja is, amelyet 2013-ban vásárolt. Bár a hatótáv... Nem is értem miért. Nem értem miért Ukrajnából vett járművet 2013-ban, mikor újabban ukrán hadtestek ellen van az oroszoknál. Tehát ukrán katonákat nem. Észak-koreai katonákat fogtak el orosz fronton, Ukrajnában. Ezt akartam mondani. Na mindegy. Nem tudom, akkor miért van ilyen gépe? Ezt akartam ebből kihozni.
mindössze 3500 km, de teljes mértékben kielégíti utazási igényeit. Flottájának egyik leghíresebb gépe az Air Force Young-nak nevezett magánrepülőgép. Ez egy módosított szovjet IU-62-es, amelyet a legújabb felszerelésekkel szereltek fel. Luxus bőrfotelek, teljesen feltöltött bárok és külön hálószoba, tehát egy szóval egy lebegő palota. Szokásai közé tartozik Kimnek, hogy több leszállópályát is épített palotái közelében, szerte az országban. Gyakran látható egy helikopteren balisztikus rakétakísérleteket figyelve. Ugyanakkor Kim Jong-un egyik kedvenc időtöltése, bármennyire is meglepő, a vitorlázás. Aztán hány tenger van Észak-Korea felül? Azok nem véletlen mindegyik óceán? Ahogy éppen az érdeke kívánja 2013-ban változott? Azt nem tudtam. Akkor mondjuk még a külpolitika nem érdekelt. Most ez mi? Miért jöttél te ide? Minden ide jön. Na, folytassuk, mert megőrülök. Luxusjachtja van, amelyek tökéletesen illeszkednek extravagáns életmódjához. Kezdjük egy 29 méteres jachttal, amelyet a brit nemzetközi jacht hercegnő cég gyártott 7 millió dollár értékben. A jachtot minden részletre odafigyelve tervezték, és luxus belső tereket kínál márvánnyal, mahagónival és bőrrel, amelyek Nem ilyen van a Mészáros Lőrincnek is? Csak kérdezem. Meg a Szíj Lászlónak, meg a többi ilyen segnyalónak, bocsánat. Az eleganciát a meghittséggel. A gazdagság igazi szimbóluma azonban a 8 millió dollárt érő hatalmas hajó. Lenyűgöző 60 méter hosszú fényűző belső térrel rendelkezik csúszdákkal és tágas kétszintes nappalival. Kim Jong-un filmezéssel is tölt időt. 200 000 dolláros privát moziában, amely akár 1000 embert is befogadhat. Észak-Korea vezetője... Azt hittem otthon van neki egy bazinai képernyős tévéje, és akkor azt gondolta, hogy ő a világ császára, és akkor most megnézi például a... Mondjuk, lehet, hogy pont nem azt nézi, de például a Safit. Miért ne nézhetné meg a Safit? Legfeljebb nem érti. Rajongója az akciófilmeknek, különösen azokénak, amelyekben Jean-Claude Van Damme, Arnold Schwarzenegger szerepel, szereti a Disney klasszikusokat, sőt a dél-koreai drámákat és filmeket is, amelyek hivatalosan betiltottak az országban, ám bár ő mégis előszeretettel nézi őket. Fényűző mozi... Persze, hogy más ne jusson hozzá. Hát, hát... Én is betiltanák néhány filmet, hidd el, kezdve a Gyűrűk urával, és ezzel most nem leszek szimpatikus, de még a Twilight-tal is. Nem csak szórakoztató funkciót tölt be, hanem ünnepségek és propaganda rendezvények helyszíne is. 2023. augusztusában Kim az észak-koreai haditengerészet napján tartott beszédet, bemutatva hatalmát és eredményeit. De hatalom ide vagy oda, a diktátor reggele sokakhoz hasonlóan egy csésze kávéval kezdődik, bár az ő esetében ez egy igazán fényűző rituálé. Kim csak... Fogadjunk, hogy utána megy el WC-re. Brazil babot választja ki, amelyek kilogrammonkénti ára akár 250 dollár is lehet. 2016-ban Észak-Korea csak nem 1 millió dollár értékben importált prémium kávét, neki és embereinek. Kim Jong-un reggelije luxus lakoma, teljesen eltérő az átlagos észak-koreai polgárok napi étrendjétől. Asztalán rendszeresen olyan minőségi húsok vannak, amelyek csak a leggazdagabb emberek étlapján szerepelhetnek. Ezek közé tartozik az olasz pármai sonka, többek között a prosciutto és a japán kóbmarhahús, amely a világ egyik legdrágább húsa. A legnagyobb gyengesége azonban a sajt, különösen a svájci emmentáli. Az aromás különlegesség iránti szeretete svájci tanulmányai során született, és igazi megszállottja lett a sajtnak. Hát akkor egy ilyen ember miért nem akar demokráciát, hogyha egyszer Svájcba tanult? Miért akar magának ilyen nagy hatalmat? Miért nem tudja? Nem tudom.
életnek ugyanakkor sokszor következményei is vannak. 2014-ben Kim Jong-unnál köszvény alakult ki. Az izületi gyulladás egy fájdalmas formája, amelyet a túl sok zsíros és purinban gazdag élelmiszer, például a sajt fogyasztása okozott. Ez a betegség azonban nem vette el a kedvét a további luxus étkezéstől. De miért nem? Miért eszik ennyit az ember? Én ezt nem értem. De egyébként tudom, mert éhes. Több mint $67,000 értékű olasz sajtot rendel. Vacsorára az észak-koreai vezető egy újabb remek lakomát szolgál fel magának. A sushi iránti szeretete széles körben ismert, de nem elégszik meg a hétköznapi tekercsekkel. A tonhal legzsírosabb és legfényűzőbb részét, a torót kedveli, amely kifinomult íze ellenére sem a legegészségesebb. Kim a drága alkoholok iránti szenvedélyéről is híres. Évente körülbelül $30 millió költ arra, hogy italt importáljon magának és elit munkatársainak. Kedvenc italai a Hennessy konyak, a Jack Daniels amerikai viszki és a kristály pezsgő, amelyek üvegenként akár $1000 is meghaladhatnak. Gyűjteményeiben többek között megtalálható a világ egyik legegzotikusabb bora, a kígyóbor. Ezt a hagyományos kínai italt úgy készítik, hogy az egész kígyót rizsbe vagy kenyérborba mártják. Ezt az italt gyógyító és testerősítő tulajdonságokkal rendelkező elixírnek tekintik. Kim vagy... És? Mit tud ez az elixír? Felemeli a libidót? Vagy mit? Vacsorája igazi lakoma, amely a legfényűzőbb finomságokból áll. A kaviár és a kiváló minőségű marhahús rendszeres elemei az esti étkezéseknek. A diktátor arról is ismert, hogy pazarpartikat szervez, amelyek gyakran késő estig tartanak. Ezeken az exkluzív találkozókon barátai, magasrangú tisztségviselők és esetenként külföldi vendégek is részt vesznek. A legjobb falatokat, italokat... Viktorunkat nem látta szívesen? Csak kérdem, nem a Szabó Viktor, másik Viktorra gondoltam, még mielőtt valaki arra gondol. Nem. Hát, ha nem. Az úgynevezett örömbrigádok. Ők a kifinomult és vonzó nők csoportjához tartoznak, akik kifejezetten a vezető és vendégei szórakoztatására választottak. Az ének és táncelőadásoktól a személyesebb szolgáltatásokig, enyhén szólva. Hát Kim, ha akar valamit, semmi sem állíthatja meg. A szigorú szankciók ellenére, amelyek megtiltják a luxusautókat Észak-Koreába történő behozatalát, a diktátor mégis közel $6 millió flottát halmozott fel. Kedvenc járműve egy módosított Mercedes-Benz Maybach S600-as. $1,7 millió értékben. Látták már más autókat is vezetni, köztük egy $1,5 millió Mercedes Maybach S600 Pullmant, egy $600,000 Rolls-Royce Phantomot, egy vintage Lincoln Continental Coach limuzint és még egy új Lexus LX 570-et is. Na de várjál, mi van akkor, hogyha ezeket nem úgy vette, hanem az észak-koreai állampolgárok megvették maguknak? Valaki meglátta, jelentette az ügynököknek, ő meg elkobozta, akkor súlyos tévedésben áll az Észak-Koreát megítélő legitim állam, Amerika. 2024. április 2-ai rakétateszt során Kim egy vadonatúj Cadillac Escalade-del és egy Bentley Bentaygo-val érkezett, ami szintén több $100,000 került. Mindegyik jármű az ő egyedi igényeihez és ízléseihez van szabva. Vladimir Putyin látogatása során diplomáciai gesztusként egy Aurus Senna elnöki limuzint adott Kimnek $4 millió értékben. Ez azonban csak egy része a gyűjteményének. A diktátor garázsában katonai felszerelések lenyűgöző arzenálja is található, beleértve a harckocsikat és a páncélozott szállítójárműveket. De Kim Jong-un gyenge pontja ugyanakkor a luxusórák. Gyűjteményét több mint $8 millió becsülik. Gyakran lehet látni olyan órákat viselni, amelyek többet érnek, mint az átlagos észak-koreai éves keresete, sőt néha 10 éves jövedelme is. A diktátor különösen nagyra értékeli az olyan svájci márkákat, mint a Philippe
Patek és a Rolex, és a szigorú szankciók ellenére mindig megtalálja a módját, hogy megszerezze a legdivatosabb modelleket. Amikor kimegy az emberekhez, a Moveido Múzeum karórát választja, amelyek minimalista dizájnjukról ismertek. Kim még vásárolt magának és feleségének Rissoljonnak pár megfelelő stílusformát, elegáns fekete PVD bevonatú változatokat, darabonként szerény $700. Kim kollekciójában azonban olyan luxusórák is megtalálhatók, mint például az EWC Portofino 40 mm-es rózsaszín számlappal, ezüst számlappal és fekete bőrszíjjal, ára körülbelül $14,000. Az órákon kívül Kim Jong-un nagy kosárlabda rajongó is, és az NBA iránti rajongása gyerekkorára nyúlik vissza. A középiskolában a szobája falait Michael Jordan plakátokkal díszítették. Annak ellenére, hogy Kim alacsony volt és túlsúlyos, maga is elég jó volt a pályán. A hatalom átvétele után azonban a játék iránt érdeklődése átadta helyét híres sportolókkal való barátságnak. Különösen az 5-szörös NBA bajnok Dennis Rodmannel. Az Észak-Korea is... Hoppá! Ott van a főnökünk! Ott, aki majd megváltoztatja Európa egét. Tudtam én. Ott a Trumpi. Ott a Donát kacsánk. Ott van. Államok közötti politikai feszültségek ellenére. Érdekesség, hogy Kim Jong-un testvérét, Kim Jong-Kolt gyerekként fényképezték le, aki egy 91-es számmal ellátó Chicago Bulls mezt viselt, amely Dennis Rodmané volt. Rodman 2013-ban járt először Észak-Koreában, és alkalma nyílt időt tölteni Kim Jong-un magánszigetén. Az ott tartózkodását egy hétségig... Nem már! Van Kim Jong-unnak magánszigete? Azt a rohadt! Milyen nincsen ennek az embernek büszkesége? bulinak jellemezte, tele italokkal, vízeséssel és luxus szórakozással. Rodman nem árult el a sziget pontos elhelyezkedését, de hangsúlyozta a mesés környezetét és exkluzív hangulatát. A sport mellett Kim Jong-unnak művészi oldala is van. A zene iránti szenvedélye olyan nagy, hogy gyakran énekel karaokét a 80-as évek slágereire. Na de ha megtanulna tangóharmonikázni, akkor nem kell karaokézni. Ez ilyen egyszerű. Összegyűjtött egy 13 hegedűből álló elit csapatot, akik egész este csak neki játszanak, hangulatot teremtve ezzel Észak-Korea vezetőjének. Kim különösen szerette az olyan művészek klasszikusait, mint a The Doors és Jimi Hendrix. 2018-ban... Nem mondod komolyan, hogy ő is szerette a Doors-t. Én is szeretem a Doors-t. A Jimi Hendrixet annyira már nem, de a Doors-t azt igen. Jim Morrisonnal. Meglepte a világot azzal, hogy kinyilvánította a K-pop iránti csodálatát. Aztán részt vett egy 2 órás koncerten olyan dél-koreai sztárokkal, mint a Red Velvet és a Cho Yong-pil. Kim és felesége lelkesen tapsolt az előadás alatt, és a show után a színfalak mögött fotózkodtak a művészekkel. Kim Jong-un zene szeretete a luxus befektetésekben is megmutatkozik. 2014-ben titokban 36 kiváló minőségű zongorát, valamint modern felvevő berendezéseket importált Észak-Koreába. Minden zongora több mint $170,000 került. A zongorázás tiszta szórakozás, minden palotájában van egy zongora és egy szintetizátor. Kim Jong-un kétségtelenül olyan luxus életet él, amiről a legtöbben csak álmodozhatunk. Egyik kedvenc pihenőhelye az ország egyetlen Messikron síközpontja, melynek építése $35 millió került. A megnyitó... Ebből mennyihez szálljon, meg lehetne etetni, itatni, ruháztatni, de nem, neki luxus kell. 2013-ban került sor, amikor a média közzétett egy fotót az észak-koreai vezetőről, aki sapkát és melegkabátot visel, miközben egyedül utazik a sífelvonón. Érdekesség, hogy az észak-koreai vezető számára épült egy privát sílift. A Messikron több mint egy egyszerű síközpont. Az észak-koreai építészet hagyományos elemeit ötvözi a modern luxussal. A legmagasabb szintű szórakozás kínálva a vendégeknek. A komplexumhoz tartozik egy 120 szobás luxusszálloda, melynek dupla piramis tornyai azonnal felkeltik a figyelmet. Van úszómedence, szauna, masszásszobák, szépségszalon és még jégpálya is. Így a vendégek a legmagasabb szintű szórakozásban részesülhetnek időjárástól függetlenül. Mára ennyi. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, írj egy megjegyzést és iratkozz fel a csatornára. Ez itt a Fókusz Top Lista YouTube csatorna volt. Na, hát igen, ezt így úgy gondolom, hogy ezeket a habzsolásokat, ezt én így, hát nem tudom hova tenni. Az a helyzet, hogy így
Nem tudom. Tehát én azon lennék, meg minden, hogy az embereken segítsek. Most ez lehet, hogy csak én vagyok. De ekkora habzsolás, dőzsölést én nem engednék meg magamnak. Na mindegy, iratkozzatok fel a Fókusz Top Lista YouTube csatornára, és azt gondolom erről, hogy szerintem nem jó ez így.